Mondtam, hogy nem tűnök el, és még az ígért új témát is elhoztam. Bizonyára nem számít hatalmas újdonságnak, hogy alapvetően Dominika és én is cukrászok vagyunk, emellett főzni egyikünk sem tanult komolyabban, de mégis mindig összedobunk valami finomat, ezért azt gondoltuk, hogy bemutatjuk nektek ezeket a kajákat, ki tudja, hát ha valakinek még be is jön, amit csinálunk. Dominikától születésnapomra egy olasz tészta főzőtanfolyamot kaptam, amit az Albakuk főzőiskola szervez. Őket bemutattuk már nektek egy korábbi videónkban is, aminek a linkjét a jobb felső sarokban találjátok majd meg. Rengetegféle tanfolyamuk van köztük főzős és sütős is, mindegyik nagyon jó, nagyon kreatív, jó alapanyagok, jó társasággal találkozhattok, úgyhogy szerintem a linkjüket be is teszem a videó alatti leírásba. Otthon általában Dominika főz, de néha én is beszállok a boliba, például a házi tésztákkal. Éppen ezért ma prosciuttóval és ricottával töltött raviolit fogok főzni, tejszínes paradicsomszósszal. Mivel a tésztának sokat kell pihennie, ezért ezzel fogunk kezdeni. Ez egy jó kemény tészta lesz, amit minimum 10 percig kell gyúrni. Ehhez a kukorica és búzalisztet összeöntöm, majd összekeverem, ehhez mehet hozzá a tojássárgája, a só és a víz. Ezt egy nagy homogén gombóccát gyúrom. És ezután jön a munka oroszlán része. Egy nagyjáboli hosszúkás téglalapot formálunk a gombócunkból, a tenyerünk tövével előre toljuk, majd ezt félbehajtjuk, elfordítjuk 90 fokkal, és ezt a mozdulatsort folytatjuk az említett 10 percen át. Jó kemény dió lesz, mert nagyon masszív tésztáról van szó, de megéri az izzadság. Ha már kellőképpen elfáradtunk, akkor fóliába csomagolva hűtőbe tesszük pihentetni körülbelül egy órát. Ez alatt az idő alatt elkészítjük a tölteléket. Én most a töltelékhez prosciuttósokkát és ricottát vettem. A prosciuttót nagyon apró kockákra vágom, akár kétszer-háromszor is végig lehet rajta menni, majd ezt összekeverem a ricottával, valamint sóval és borssal ízesítem. Ennyi az egész. A paradicsomszószhoz a fokhagymát kés alatt összeroppantom, kevés olívaolajon megpirítom, majd pedig ráöntöm a mama által befőzött paradicsomot. Ha esetleg darabosan szeretnétek, akkor nyugodtan kockázzatok fel egy pár egész friss paradicsomot, szórjátok bele, és kész. Ezt viszonylag sokáig kell forralni nagyobb lángon, ezért magas falú edény javasolt. Amikor már kezd egy kicsit sűrűsödni, akkor azt a kevés tejszínt, amit kimértünk, beleöntjük, ettől lesz szép krémes. Vigyázzatok, mert borzasztóan fröcsög, úgyhogy ne pakoljatok semmi papírt, fehéret vagy bármi hasonlót az edény közelébe, és készüljetek, hogy amint végeztetek vele, mossatok körbe mindent. Ha a tésztán kellőképpen kipihente magát, akkor jön csak az igazán izgalmas rész. Tészta nyújtóval fokozatonként haladva nyújtunk a tésztán, amit korábban 4 egyenlő darabra szedtünk szét. A 7-es fokozaton kezdtük, ez ugye a legvastagabb, és megyünk szépen a harmadikig. Én ennél lejjebb nem mentem, mert ott már nagyon-nagyon vékony, nagyon könnyen szakad, nekem így még egy kicsit jobban is ízlik, hogyha egy iciri-picirit vastagabb. A kinyújtott tésztacsíkok alá lisztet szórok, hogy ne tapadjon le, majd pogáccsaszaggatóval vagy egy pohárral, én egy üvegkancsóval csináltam, kiszaggatom a korongokat. A leeső visszamaradt darabokat még egyszer vissza lehet gyúrni, ezt kinyújtani és utána újra lehet szaggatni. Ami ezután megmarad, ez egy étteremben 99%-ban a kukában végzi, és most jön a raviolik töltése. A korábban bekevert prosciuttós ricottát apró adagokban a korábban kiszaggatott korongok közepére helyezünk. Egészen pici adagokról beszélünk, hiszen hogyha túl nagy, akkor nem tudjuk szépen ráhajtani, ha viszont túl pici, akkor egyszerűen nem lesz íze a raviolinknak. Szóval miután középre felhelyeztük a tölteléket, enyhén vizes ujjal körbehúzzuk a korongunk szélén, ez lesz a ragasztónk, majd félbehajtjuk, és ujjunkkal határozott erős mozdulatokkal összenyomjuk ezeket a széleket. Ha ezzel megvagyunk, akkor villával pedig megadjuk nekik ezt a klasszikus csíkos mintát, kb. Mint hófehérke almás pitéje. Azért a villával csak óvatosan, nehogy átjukasszuk a vékony falú kis tésztapárnáinkat. Amikor a töltésnek a vége felé járunk, akkor egy nagy lábos vizet felteszünk forralni. Egyébként a betöltött raviolikat lisztezett tepsire helyezzük, nehogy letapadjanak. Száraz tésztának tűnik, de hogyha sokáig vannak egy helyben, akkor nagyon könnyen oda tapadnak bárhová. Hogyha felforralt a vízünk, akkor pedig minél gyorsabban, minél nagyobb adagokban behelyezzük finoman a raviolikat a vízbe, és elindítunk egy 3 perces stoppert. 3 perc elteltével kivesszük őket, és olajozott tálcára helyezzük. Egy nagyon fontos dolgot majdnem kihagytam. Ha bármelyik lépés után a ravioli kiszakad, azok az étteremben szinte mindig a kukában végzik, ezért figyeltem én is oda, hogy
akár csak egy icipicit, de legyen vastagabb a tészta, így megkönnyítve a dolgomat, hogyha esetleg hibázom is, sokkal nehezebben szakadjon ki. Szóval miután kivettem a vízből a kis raviolikat, a korábban megfőzött paradicsomszósszal nyakon öntöm, megszorom némi parmezánnal, és középen petrezselyemmel díszítem. Lehet is enni. El is készült, és Dominika már alig várja, hogy megkóstolhassa, mit főztem neki. Ha ti is kedvet kaptatok kipróbálni, a receptet a videó alatti leírásban megtaláljátok. Ha esetleg más témájú tanfolyamra is kíváncsiak lennétek, akkor keresétek az Albakuk főzőiskolát. Mint a videó elején mondtam, rengeteg témájuk van, rengetegféle recept, úgyhogy link a leírásban. Kommentek közt írjátok meg nekünk, milyen főzős videót látnátok még szívesen, mit kotyvasszunk nektek. Ha tetszett nektek ez a videó, nyomjatok egy lájkot, és ha szeretnétek még hasonló témájú videókat látni tőlünk, akkor nincs más módja, iratkozzatok fel a csatornánkra. Legközelebb találkozunk, sziasztok! Még egy utolsó apróság a végére. Ez a videó egyáltalán nem szponzorált, én csak a személyes élményem miatt gondoltam azt, hogy ajánlom nektek ezt a főzőiskolát. Nagyon jó baráti kapcsolatot is ápolunk, de nyilván, ha nem éreztem volna jól magam, akkor nem ajánlom őket. Szóval csak ennyit szerettem volna még a végén elmondani, hogy bátran bárki, bármelyik tanfolyamra, bármikor menjen el. Sziasztok!